Tudta-e, hogy az ACN digitális telefonszolgáltatása kedvező hívásdíjakat ajánl? Az ACN telefonadapter lehetővé teszi az interneten keresztüli kommunikációt, így ön jelentős összeget takaríthat meg. Az ACN telefonadaptert csatlakoztassa a routerhez vagy a modemhez, majd a telefonjához. Ön ugyanúgy használhatja a telefonját, mint korábban, de az ACN alacsony hívásdíjaival pénzt takarít meg. Az alacsony havidíj az alábbiakat kínálja. Korlátlan számú hívások az ACN digitális telefonszolgáltatás ügyfelei felé bárhol a világon. Korlátlan számú hívás belföldi vezetékes vonalakra. Korlátlan nemzetközi hívások vezetékes vonalakra a világ minden táján. Ezen kívül számos jellemző, például hívásvárakoztatás, hívás továbbítás, hívóazonosító, háromutas audiokonferencia, hangposta és még sok minden más. Az ACN telefonadapter vegyen búcsút a nagy távolságoktól, és élvezze a határok nélküli életet.